felkérés, illetve a feladat erre a rekordkísérlet döntésre egy hétközben megbeszélés keretén belül érkezett hozzánk, ahol felkértek bennünket arra, hogy az újonnan piacra kerülő RS3-as modellbe egy 5-hengeres motort biztosítsunk a számukra. Az első reakció az egy hatalmas büszkeség volt, illetve egy nagy adrenalin löket, hogy wow, ezt meg kell csinálnunk. Ezután felvettük a produkcióval a kapcsolatot, kiválasztottuk azt a konkrét motort, amivel ezt a rekordkísérletet meg tudjuk dönteni, majd a Coop fékpadon egy teljesítménytesztet végeztünk el, ezáltal egy minőségi motort tudtunk a kollégáknak biztosítani. Nagyon fontos, hogy a jól kifejlesztett termék mellett egy olyan csapattal tudjunk együtt dolgozni, aki tényleg szívvel lélekkel tudja ezt a motort építeni, és gondoskodik arra, hogy a megfelelő darabszámban és minőségben minden nap kiszállításra kerül. Nekem van egy 24, egy 17 és egy 12 éves gyerkőcöm, ő meg 13 éves gyerek jóformán a családban, mert ugyanúgy én nekem, mint a gyerekem, tehát ismerem, ha háttal állok és van valami a motor, akkor is tudom, hogy mi a baja. Én azt gondolom, hogy a kategóriájában a legjobb motor. De ehhez kell az a csapatmunka, tehát az, hogy nagyon kis darabszámba együtt dolgozni a társterületekkel, minőségbiztosítással, logisztikával és olyan emberekkel, akik gyakorlatilag nem követnek el hibákat. Az R5-ös motor tavaly nyár óta egy sokkal komplexebb, megújult gyártósoron épül. Mikor megtudtam, hogy rekordot döntött az Audi RS3-as, abszolút nem lepődtem meg, hiszen ez egy brutál erős, brutál gyors motor. Amikor megtudtuk, hogy világrekordot döntött a motorunk, nagy büszkeséggel és örömmel töltött el minket, hogy mi is részesei lehetünk ennek a láncszemnek, mint logisztika. Az első szó, ami eszembe jut erről a motorról. A szép, az egy tökéletes jelző. Nagyon egyedi. Brutális. Brutális. Maga az erő. Azt üzenem az Audi Sport kollégáinak, hogy folytassák ezt a kitartó remek munkát. Kiváló munka, szuper teljesítmény. Gratulálok!